Kész. Ezt látta, így, és azonnal segített. És van az az eszköz, amikor nem tudok asszertív lenni, de meg kell tegyem néha, és szerintem megtanulta aznapra. És arról szól, hogy bementem volna egy kicsit alá. Nekünk ezt tanítják, nem szabad ennyire határ. Nekünk azt tanítják, hogy legyél még egy kicsit kedvesebb, nyaljál be, és akkor majd hátra kiszolgálnak. Férfikét meg azt várja elvezetni. Meg azt, hogy én vagyok a vásárló. Az is egy megoldás. Nem az én vagyok a vásárló, az egy finom szavak, ez most inkább domináljunk, hogy jó apukám, mit csinálsz, de én azért vagyok. Tehát még mindig meg lehet ezt a dolgot oldani. De bátrabb voltál, mint én lettem volna. És semmi más nem szól, mint éjhatárokról. De azt azért ne felejtsük el, hogy bennetek van egy nagyon olyan ismereti munka. Tehát kíváncsi vagyok arra az asszertív kommunikációra, amikor egész nap szophatnak a munkahelyen, és akkor az asszony úgy fogadja, hogy otthon gyere, aztán 6 tejet, és a gyerek ordít, és a fejeden ugrál, és utána még megtalál valaki, hogy próbálja meg asszertív kommunikálni. Na ehhez kell az önismeret. Tehát megvan a gyakorlati haszna ennek, mert ugye az önismerettel, ahogy az előbb is mondtam, láthatóan kisimul a világnak eszközrendszer kapsz a kezedbe. Tehát tök egyszerűen megtanulod szakemberektől, hogy mik azok a módszerek, amiket a hétköznapi életben lehet használni. Meg egy kicsit úgy megkérdőjeleződik a belső világban, egy kicsit megismered magad, megismersz másokat, és akkor ahogy simul ki ez a történet, akkor jobban meg tudod tartani az asszertív kommunikációt, mert nem leszel a plafonod már a nap közepére. És ehhez azért vannak nagyon komoly jó működő módszerek, például a meditáció és például az önismeret bármelyik formája, és én nem szoktam azt mondani, hogy bármelyik jobb lenne a másik. A lényeg az, hogy valamit csinálj, akár olvas könyveket, akár jár ilyen coachhoz, vagy személyiségfejlesztőhöz, vagy meditálj, igazából bármelyik jó, csak foglalkozz egy kicsit azzal, ami benned történik. Miért? Azért, mert előbb-utóbb, hogy ezt nem teszed meg, akkor úgy megváltozik az élethelyzeted, mert a óriási siker, ami általában elvonja a figyelmünket, meg amikor jól megy és van pénzünk, meg tök jó minden, akkor az úgy happy, de ez elmúlik. És amikor ez elmúlik, akkor mi lesz? Hát, hogyha nem figyelsz oda magadra, akkor a következményévé válsz más emberek viselkedésének. És akkor a saját teremtő szereped megszűnik. Szóval a belső erő. Fogalmam sincs. Ugye azt mondjuk az ember, hogy nem tudom. De ezt nem hagyjuk ki egy ilyen belső lelkes De tulajdonképpen belső erőnk mindenkinek van. Csak az van, hogy nem tanítják a suliban, nem tanítják sehol, hogy mik azok a módszerek, amivel ezt a belső erőt tisztán tudjuk tartani, vagy meg tudjuk tartani. És ezt a tiszta belső erőt, ez beszennyezik a nap végére. Nincsen eszközöd arra, hogy kivéd azt, ami a külvilágban történik. És megtörténik. Nap mint nap. Percről percre jönnek, a hülyék ugye, és akkor betalálnak mindenféle dologgal, és hogyha nincs eszközrendszered, vagy nem ismered magad, akkor előbb-utóbb az ő viselkedésének következménye lesz. Meg így is növünk fel, hogy azt tanítják, hogy simulj be, legyél kompromisszumkész. Inkább lakulj meg. És olyan áron, hogy te is sérülsz, mert ugye a kompromisszumkészséggel alapjában véve nincsen probléma, akkor így van, hogyha az üzleti berkekben ezt a win-win vagy közel win-win elvet hagyják érvényesülni, de a legtöbbször az van, hogy ugye itt a határátlépésnél, hogy sérülsz. A compromise szó angolul feladni valamit. Ugye az az, hogy én is feladok egy picit, te is feladsz egy picit, és egyébként ez egy utódeszköz, egy későbbi konszenzusos történet. Ez nagyon jó. De maga a szó, az feladni. Csak magyarul, mi ezt úgy tanultuk meg a simulékonyságnak a farvízén, hogy a kompromisszum az jó. Igen, szerintem jó, akkor, hogyha hirtelen kell, gyorsan kell, muszáj, be vagyunk szorítva, akkor kössünk kompromisszumot, de mondom majd mély levegő, lenyugszunk mindannyian, és tovább lehet lépni. Lesz megint erő ahhoz, hogy egy jobb megoldásra, ott már van egy kis nyugalom, mert szerintem nyugalomban lehet jó döntéseket hozni. Én azt gondolom, hogy a feszültség, akár ugyan átkerekezzük, izgalommá, most ez a divat, hogy kerekezzük át az anxiety-t, a szorongást, izgalommá. Ez az egyik legdivatosabb történet, hogy ez egy átkerekezéssel majd működik. Nem igazán hiszek benne, én egy szociálisan szorongó alkat vagyok, és ezzel nagyon sokat dolgoztam. Egyszer nem sikerült izgalomba. Pedig hát ezt tanulom, és most már a klinikai szakpszichológus leszek, szóval, hogy szerintem az eszközrendszer ott van. Nem hiszek ebben, jó, ezt, hogyha már a vélemények elhangozhatnak. Én azt gondolom, hogy
igenis lehet az a cél, hogy ha vállalkozol, akkor mi az én dolgom ebben az egészben, mert az ad egy nyugalmat. Mi az én dolgom? A pénzkereset szerintem egy nagyon fontos cél, hiszen nem nyertünk lottó 5-öst, én még nem, úgyhogy valószínűleg dolgoznom kell majd életem végéig, de tökre örülök neki, mert van egy tartalmas, hát egy segítő szakmát választottam, szóval az elég menő, mert az én belső hajtóerőm szerez örömet, mert ugye ez ágat. Tehát itt azért rögtön kiérhetem, és már nem is kell szégyent érezni, mert hát ez a dolgom, tehát akkor ez meg nem is olyan gáz. És következménye a pénz. És a következménye a pénz, pontosan, és még ráadásul én is jól érzem magam, meg te is a végén nagyon jó. De valójában mindenkinek van valami dolga ebben a világban, társadalmi szereped van, ugye szerepköröket és szerepeket is mondtad, hogy annyi szerepkörünk van. De az egyik szerepkörünk az az, hogy itt valamit teszünk ebbe a világba. És akkor már, hogyha a feszültségmentes részét próbálunk keresni, akkor miért ne olyat tehetnék, amivel pénzt is keresek, ami az én dolgom, ami nekem jól áll. Ami valahogy az én, hát ezt a flow élményt, meg a nyugalmat meghozza, akkor is lesz feszültség, hiszen olyan világon élünk, ahol van kitettségünk egy átfolyamnak, az időjárásnak, ki milyen bizniszben van, persze, hogy van ilyen, de azt tudomásul tudjuk venni, hogy ezt nem mi irányítjuk. Viszont miért választanék olyan üzletet, ami azzal jár, hogy én magammal feszülök? Na nem, milyen részében feszülsz? Tehát azért így feltenném a kérdést, hogy ki az, aki szerelmi vállalkozóként kezdte el imádja ezt. Ki az, aki szereti azt, amit csinál, és azért kezdett el vállalkozni? És ki az, aki érzi úgy, hogy közben a búcipője finoman szóval tele lett, mert nőtt a vállalkozás, nőtt az egész dolog, és csomó olyan dologgal kell foglalkozni, nem akar. Nincs ilyen? Kényszervállalkozó. Elkezdek egy bizniszt, imádom, aztán már nem megy egyedül, kell hozzá egy munkatárs, már elkezdeni. Az már hülye, igen. Igen, lesz még lesz egy beszállítóm, egy partnerem, marketinges könyvelőm, amit tudom én, és a végén egy akkora katyvaszt kell összetartsak, hogy magával a szakmával, amit imádok, amit a csillog a szemem nem foglalkozom. Itt jön az a zaj, amiről beszélünk, hogy belül meghallom a saját szükségletemet, belül meghallom azt, hogy mi az út, amit szeretnék, és itt jön be Zolinak a meditációja, meg az zen-gyakorlat, hogy meg tudjuk ülni fel nekem, és mi van oda benne? Nekem az jutott eszembe, igen, amit említettél, hogy elindul a vállalkozás, kezdjük akár egy egyéni vállalkozóként, egy bármilyen formában, növekszik a vállalkozás, kollégákat veszünk fel, és így tovább, de sok esetben a cégnek azért nem tud tovább lépni, mert még vagyunk a küszöb. Hogy az az irányítás kényszer, hogy nem adok ki a kezemben semmit, mert én jobban tudom. És ezzel én is küzdök, vagy dolgozok rajta, de szerintem nagyon sokan vagyunk ezzel így, hogy az önismeretben ezzel is kell dolgoznunk, hogy vállalkozóként, hogy ebből kicsit ki tudjak adni a kezemből a dolgokat. Tudjam azt mondani, hogy igen, valami az őért jobban. Tudjam azt mondani, hogy csak valamilyen szempontból hetente beszélünk róla, de ez a te feladatod. Ehhez kell a belső biztonságot, mert ugyanis azért mikromenedzselsz, azért irányítasz kézivezérléssel, mert bizonytalan vagy, káoszt élsz meg, és a káoszt kontrollal tudod megoldani, amitől az emberek lefeszülnek, már kész is a stressz a dologba. Itt jön az önismeret, hogy hol találom meg azt a belső biztonságot, meg ez a technika, ami ott van. És kell hozzá rendszer, kell hozzá az embereknek az ismeretei is, folyamatok, meg egy csomó más dolog, és akkor itt már a szakma megjelenik ebben. Elválaszthatatlan az, hogy a vezetővé váljunk, és egy gyönyörű szép folyamat egyébként. Tehát amiben vagy most az a fájdalom, az így átalakítható, hatásosabban valami jó dologá, mint a szorongás, de szép munka, igen. Igen, és valójában, hogyha mondhatok, akkor én is egy véleményt így harmadiknak, és hogy az összes szerepedben azáltal tudsz jobbá válni, hogy te magad jobbá válsz. Tehát javíthatod a cégedet, megtehetsz a párkapcsolatért valamit, elviheted a gyereket valamilyen fakultatív kurzusra és akármi, de összességében, hogyha te belül megfejlődöd azt, amit meg kell, akkor az az életed minden területére kihat. És ennek azonnal gyakorlati érezhető haszna van. Tehát az önismeret egy olyan játék, ami már bár melós, de minden területére hat az életednek. Tehát az olyan, szoktam mondani, hogy van ugye a hifi berendezés, és a hifi berendezés az be van dugva egy ilyen osztóval, de hogyha megveszed a hangfalhoz, a mindenhez a tök jó cuccokat, de hogyha a fő távkábelt kicseréled, akkor az egésznek megjavul a hangja. És ez körülbelül ilyen történet itt, és hogyha magaddal elkezdesz foglalkozni,
akkor hirtelen a magánéletedben, a munkádban és stb. Mindenben azonnali javulás áll be. Szóval ez így a saját véleményem, nem tudom. Merre induljon el az, aki szeret önismeretet? Mit gondoltok? Én azt gondolom, hogy bármerre. Egyelőre itt elképesztő zaj van, de nem tudom senkinek azt mondani, és ez szintén csak a sajátom, hogy van, nyilván hiszek módszerekben, de nem tudom azt mondani, hogy kifejezetten valami működik és valami nem, hanem ahogy elkezded, körvonalazódik az, hogy neked mi az utad. És hogyha elkezded és figyelsz, akkor fogod látni azt, hogy mi az, ami neked segít, és mi az, ami kevésbé, és akkor szépen ez egy olyan csodálatos utazássá változik, egy fantasztikus belső önismereti utazásá, szinte magától az érdeklődésed hatására változik egy csodás belső utazás, és meg fogod találni azt az utat, ami neked ahhoz kell, hogy oda fejlődj, ahová fejlődnöd kell. Ezt gondolom. Merre indulnál el önismerni? Én azt gondolom, hogy annak tudatosításában indulnék el, hogy annak lenni, hogy vezető vagyok, vagy emberek sorsáért felelek bármilyen módon is, közvetlenül vagy közvetlenül, ez egy nagy tisztesség. És ennek a befogadásába érdeném, és azért dolgoznék azokkal, amiket te említesz, bármivel. Én is abban hiszek, hogy tenni egyébként, és én nekem nem volt még egy ügyfelem, párhuzamosan általában 100 felsővezetővel dolgozunk körülbelül, és én ugye tényleg nagyon magas pozícióban dolgoztam, és én nem látok egy utat. Nincs, nem tudom azt mondani, hogy ez tuti bejön. Ajánlok egy jó könyvet, és nekem tetszett neked, meg nem baj, ha nem. Szóval, hogy nincs ilyen, meg egy csomó minden. Én azt mondanám, hogy vezetőnek lenni egy óriási tisztesség. Szerintem csodálatos dolog, hogy tőlem jobb valami, vagy neked a mai napod azáltal, hogy én megpróbálok jobban működni, attól úgy mész el velem való kapcsolatból, hogy ez jó, és ez a társadalmi haszon, talán ennek a tudatosítása át tud segíteni azon a nehézségen, amit mondtál, hogy komfortzóna, vagy nem tudom, hogy melyik szót használtad, hogy amit már nem olyan jó hallani magadról, hogy én most ebben nem vagyok sikeres. Szóval azt sokkal könnyebb úgy elfogadni, ha tudom, hogy mögötte ott van az, hogy ezért én felelős vagyok. Persze az ember felelős önmagáért, félre értsetek, felnőtt interakcióban dolgozunk, de milyen jó érzés úgy zárni egy napot, hogy te nem vagy rosszul azért, mert én velem találkoztál. Tehát, hogy ezt biztosítom, hogy én így rendben vagyok ebben a történetben, és hogy ezért én mit teszek, hát ugye a meditációval kezdtem most ezt így elmondani újra, mert ez itt olyan, mint a reklámhelyen, nem ez a meditáció. Nem hagyjuk. Valószínűleg azért nem működik. Ilyen nagy mosás vagyok. Még akkor arra kérem Fenket, hogy és hozd meg velünk azt, hogy már érdemes elindulni, és azzal zárjuk is ezt a beszélgetést, hogyha nincs kérdésetek, persze, hogyha van, azt természetesen fel lehet tenni. Nekem nagyon konkrét elképzelésem van, illetve tapasztalatom ezzel, ez egy megoldás egyébként. Amit én szoktam ajánlani, hogy mindenképpen valamilyen objektív mérés alapján nézzük magunkat. Tehát van olyan normatív személyiségteszt például, ami több rétegét vizsgálja a személyiségnek. Ez ad egy tükröt. Mindenképpen megnézném több oldalról azt, hogy mi az a kihívás, és ez egy folyamat, ez egy coaching folyamat egyébként. És ha ez megvan és ezzel elkezdeni dolgozni, akkor tisztán látszik, hogy hol vannak azok az életterületek, ahol szükségem van fejlesztésre, akár a kommunikáció, akár bármi más terület, és mindig visszatérnék Zoli zenéhez, mert az, hogyha nem vagyok képes fél órán keresztül ülni a fenekemen, és saját magammal csendben ellenni, akkor nem leszek képes uralni a vállalkozásom. Köszönjük szépen a kérdésetek! Bocsánat, azt szeretném megkérdezni, hogy mi a véleményetek a keresztény hitről? Ugyanis amiről ti beszéltek, az tulajdonképpen a kereszténységnek, az alapigazságainak a szimultánja. Nagyon-nagyon jó a kérdés, és nagyon köszönöm. A Zolit megkérdeznéd, hogy hitű keresztényként mit ajánl meditációban, és hogy ez összeegyeztethető-e, akkor azt mondaná, Nyilván, hogy az hogy összeegyeztethető, mert hogyha a hit oldaláról nézzük, akkor az Zent kiteremtette a teremtő. Tehát igazán, ha egy vallást, egy hitet arra használok, hogy közelebb kerüljek az önvalómhoz által, megismerve azt, ami van, és nem pedig arra, hogy kizárjak másokat, fundamentalista módon zavart okozzak a környezetemben, vagy gazdasági előnyökhöz jussak,
akkor szerintem egy fantasztikus dolog. Akkor egy nagyon értékes dolog. Én tartanám a hitemet, gyakorolnám a gyakorlatomat, és az is egy nagyon-nagyon, egy fantasztikus lelki gyakorlat. Van egy református lelkész ügyfelem, akivel imádok dolgozni. Azt a tiszta látásmódot keresztény értékrendekből elképesztően jó. És percig nem jelenik meg az közöttünk, hogy bármi vallási diffi vagy bármi lenne, mert józanész, tiszta szív és tiszteletben tartott tradíció. Még valaki kérdést? Jó? Akkor Ági és Frank, nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm. Köszönjük.